Folytatódik a Jónak lenni jó egésznapos műsor folyama a közmédiában. A jótékonysági kampány ezúttal is nem ezt célt szolgál, ugyanis az összegyűlő összeggel a Magyar Vakok és Gyengénlátók Országos Szövetségét támogatjuk. Balázs folytatja vendégével. Így van, sok-sok sportoló vagy sportszakember is van a felajánlók között. Az egyikük most itt ül velem szembe, Cinke Gábor, Magyar Muay Thai Sportági Országos Szakszövetség elnökségi tagja és a Zuglói Thai Box Akadémia vezetője itt velem szemben. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Ráadásul már hagyományosan támogatja, jól tudom, a kezdeményezést. Igen. Évek óta csatlakozunk a Jónak lenni jó programjához. Nyilván a sportnak van egy közösségteremtő hatása. Ezt szeretnénk ilyenkor úgymond kihasználni, felépíteni. Nagyon jó Muay Thai közösség vagyunk itt Magyarországon, és ahol gond van, probléma van, próbálunk mindenfajta közösségi oldalon megosztással segíteni célirányosan azoknak az embereknek, vagy közösségnek, ahol csak tudunk. A Zuglói Thai Box Akadémia idén is, amikor látta, hogy mi a program, jónak a kezdeményezését, rögtön nekünk ez egy jelzésértékű volt, hogy szeretnénk csatlakozni ismét. Nekem személyes tapasztalatom is van, olyan látássérült tanítványom volt hosszú időszakon keresztül, aki a thai box sportágat választotta, és lehetőségek szerint megtaláltam azt a módszert, ahogy tudok neki segíteni, ahogy tudtam őt tanítani erre a sportra. Tényleg ez hogy történt? Igen, beszélgettünk itt az adás előtt arról, hogy volt egy ilyen típusú élménye is, hogy neked hogy sikerült kidolgozni ezt a módszert, hogy zajlott itt az oktatás? Váratlanul megjelent a Thai Box Akadémiának a bejáratánál, és kereste az edzőt, és amikor beszélgettem vele egy néhány másodperc után, én elgondolkodtam, hogy mit is akarunk ebből majd kihozni, hogyan akarjuk ezt felépíteni. Nyilván meg kell találnom azt a módszert, hogy tudjak segíteni, hogy ő eléri a célját, azt nem akartam mondani, hogy nem, hanem valamit megpróbálunk közös munkával, valahogy össze fogjuk ezt hozni, hogy eléri a célját, én tudjak neki segíteni. Neki volt egy motiváció, ő szeretett volna egy kis önvédelmet tanulni a sporttól, szeretett volna mozogni ennek a sportágnak a mozgásrendszerére, és megtaláltuk, és hosszú időszakon keresztül járt hozzám, és amiben tudtam, segítettem neki így hétről hétre. Az idei felajánlásához kapcsolódva, a történethez is kapcsolódva, hogy a Vakok és Gyengénlátók Országos Szövetségének szól. Az idei felajánlás egy híres Muay Thai világbajnok dedikálásával ellátott kesztyű, Artur Kisenkóról van szó, egy világbajnok 16 uncias súlyú Warrior márkájú bőrkesztyűről van szó. Mit szólt a világbajnok, amikor megkerestél? Ismét a kezdeményezésünk mellé állt, ugye említettem neki, hogy szeretnék idén is csatlakozni ehhez a programhoz, akkor még nem tudtuk, hogy mi lesz a célja, de tudtuk azt, hogy mindenféleképpen a sporttal közösséget akarunk teremteni, segíteni akarunk, csatlakozni akarunk az évvégi kezdeményezéshez, és Kisenko ismét a rendelkezésünkre volt. Egy jótékonysági sparring szemináriumon volt itt Magyarországon, mely a 18. keleti Városgazda Akadémia, a Superfight Series főszervező Kispál Balázs és a Zuglói Thai Box Akadémiával közösen jött létre a Magyar Muay Thai Szakszövetség kezdeményezésére. A szakszövetségünk egy jó kis csapatot hozott össze erre az alkalomra, Kisenkó pedig a szakmai tudásával segítette, illetve motiválta a fiatalokat, hobbistákat, versenyzőket, és a rendezvény után aláírta a kesztyűt, amit most fel tudtunk ajánlani a Jónak lenni jónak. Én önről tudom, hát nyilván akadémiának a vezetője, egy küzdősportokkal foglalkozó akadémiának, hogy nagyon sok fiatallal foglalkozik. Ugye ez érdekes dolog azért ebből a szempontból a Jónak lenni jó kampány kapcsán is, hiszen a fiataloknak ez mutathat egyfajta példát vagy szemléletformálást, nem? Hogy a sport egy küzdősport ilyen dolgokkal is foglalkozik, hogy ilyen dolgok is a fókuszában vannak. Hát egy híres sportoló, egy jó sportoló, akit az egész világ figyel, mindig tudja motiválni a felnövekvő nemzetéket, és fontos nekünk, hogy az utánpótlás az erősödjön. Minden sportágnak fontos, tehát nekünk is nagyon fontos, hogy minél több gyerektanítványunk legyen, neveljük őket, egészséges életmóddal neveljük és tanítsuk őket, és megtanítsuk őket helyesen élni, és itt most nem csak a sportra gondolok, a technikára, hanem a szemléletre, tehát az emberi hozzáállásra, és a sport az pedig ilyenkor egy olyan jó célt tud adni a fiataloknak, és örülünk neki, hogy egyre több fiatal gyerek 5-6 évesen már lejönnek az edzéseinkre, és ezt a sportágat választják és gyakorolják. És most már szülőket sem kell annyira meggyőzni, mint az elmúlt időszakban. Ők is látják, hogy ez nagyon eredményes, az amit csinálnak a gyerekek, hogy ez a sport, ez kemény küzdősport, egy férfias sportról beszélünk, egy versenysportról beszélünk, lehet ilyen céllal is űzni, de ha csak valaki a mozgást szeretné ebbe a sportban megtalálni,
egy kicsit fogyni szeretne, stressz levezetni, önvédelmet tanulni, meg fogja tudni találni ebben a sportban, segítő nekik. Említette a szülőket, említettük a fiataloknak a hozzáállását, vagy szemléletformálását egy ilyen kampány kapcsán. Ahhoz, hogy azzal, hogy csatlakoztak az akcióhoz, ez az akcióhoz, a jónak lenni jóhoz, mire szeretnék még felhívni esetleg nem csak a gyerekeknek a figyelmét, hanem akár a felnőtteknek a figyelmét is? Hát nagyon fontos, hogy ezt a bázist, ezt növeljük. Tehát nagyon fontos, hogy azok az emberek, akik nem sportolnak, sportoljanak. Nyilván a szakszövetségünknek a célja, hogy minél több emberhez juttassuk el azt, hogy a thaibox az egy nagyszerű sportág, és gyakorolható mindenki számára. Nem csak a versenyzés kell ebben a sportban megtalálni, hanem egy nagyon jó közösségépítő, teremtő hatása van, és fontos, hogy ezt észrevegye mindenki, nem csak a kicsik, a sportcég, hanem az idősebbek is, akik eddig nem sportoltak, hogy az egészséges életmódot válasszák, és a sportágunk az tud benne segíteni, tehát nem kell tőle tartani, nem kell tőle félni. Nem csak egy nagyszerű sportág, hogy olyan fogalmazott, hanem akkor ezek szerint egy jótékony sportág is. Így van. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál.